Sziasztok! A mai témánk a gyerekek gyakorlása lesz. Igen. A saját tapasztalatainkról fogunk beszámolni, amit mi tapasztaltunk a gyermekeinknél leginkább. Vannak nekünk nagyon kis pici fiatal gyakorlóink, nyilván őket is, őróluk is szó lesz, hogy náluk mit láttunk, de nyilván a saját gyerekeink azok, akikkel leginkább megvan a tapasztalás, hogy ők hogyan reagáltak, hogyan állnak hozzá, és mi az, amit mi szülőként észrevettünk velük kapcsolatban. Én Fanni vagyok. Én pedig Tamás vagyok. Az Anamik program oktatói vagyunk. A módszer, amit gyakorlunk és amit oktatunk, egy energetikai módszer, aminek az alapja a légzés, a legfőbb alapja a mozgás és a koncentráció. És számos ember életében hozott már pozitív változást. De további információkat a honlapunkon találtok a www.anamikprogram.com oldalon, illetve kicsit közelebbi témákban az Instagram oldalunkon is követhettek, találkozhattok velünk. Így van. És akkor vágjunk bele? Vágjunk bele. Mi az, amit mi megéltünk, amit Fanni sem mondott, mi az, amit mi megtapasztaltunk a saját gyermekeinken, az, amikor ők gyakoroltak, mi az, amit nekünk adott, mi az, amit nekik adott, és milyen visszajelzések érkeztek a külvilágból ennek eredményeképpen? Hát az én fiam, Lawrence, ő most már 13 múlt, tehát most már azért benne van a kamaszkorban. Hát ő nem nagyon szeretett gyakorolni, tehát ő nem volt egy nagy gyakorló sose. Őnára azt lehetett megfigyelni, hogy ő akkor gyakorolt, amikor úgy nagyon égett a ház, tehát amikor volt a kis életében egy olyan téma, most például emberi kapcsolatok, ovi, vagy suli később, és úgy már nagyon nyomta a helyzet, na akkor picit röviden úgy beleállt. Mondjuk ő olyan típus, hogy elég nagy erőkkel rendelkezik, úgyhogy akkor ez így eléggé hatékony is volt. Meg úgy általánosan el lehet mondani, hogy a gyerekeknél kevesebb még a fixáció. Tehát ők kevésbé rendelkeznek világképpel, tehát ők még nem annyira úgy mozognak a világban, hogy ez van, ez így néz ki. Tehát náluk ez még ugye kialakulóban van. És emiatt náluk bármit átfordítani sokkal egyszerűbb, mint gyorsabb, mint nálunk felnőtteknél. Úgyhogy én nála azt figyeltem meg, hogy nem kellett hozzá olyan nagyon sok idő, és mozdultak a dolgok, változtak. Neki két olyan időszaka volt, ami úgy tényleg nehezebb volt. Volt egyszer egy ilyen vesemedence gyulladásos időszak, amiből lett műtét is, és akkor az úgy nagyon segítette őt a gyakorlás. Illetve volt a válásunk után, amikor mi az édesapjával elváltunk, akkor voltak olyan helyzetek, amik úgy nehezebbek voltak, és akkor őt stabilizálta. És igaziból akkor ez három, és volt tavaly neki egy ilyen, hát ilyen asztmatikus jellegű köhögése, ami, hát húristen, nem is tudom, ilyen hónapokra otthon tartotta az iskolából, mert tényleg folyamatosan köhögött a gyerek, és volt egy olyan rész, amikor már fizikailag nem is volt konkrétan már megfogható, de eredetileg őt asztmásnak diagnosztizálta az orvos, és volt az a fázis, amikor még nagyon köhögött, de már az orvos azt mondta, hogy az asztma már nincs jelen. És akkor ez így, hát itt több hónapon keresztül futott ki, és ebben az időszakban is gyakorolgatott, de nála, amik nagyon beváltak, az a kristályok voltak, és a víz. Hanganyagot is hallgatott, de neki, ami nagyon tetszett, és rögtön közel tudta magához engedni, az a kristályok. Tehát neki megvan az egész kristálytest, és a vízkúrákat nyomatgatta, és nagyon jól hatott rá. Tehát egyértelműen, teljesen
megváltozott, és nagyon jól jött ki végül is ebből az egészből, és tényleg a köhögés meg minden egyében is volt. Úgyhogy nekem így röviden összefoglalva vele ez a tapasztalatom, hogy alapvetően nagyon jó, elvárásként nem lehet rájuk nyúlni, nem is érdemes, nekik teljesen más a tempójuk, és hát így igazából elég gyorsan, elég jó eredményeket tudnak elérni. Hát hogy volt ez? Itt az elvárással kapcsolatban még ezt elmondom, hogy én amikor elkezdtem gyakorolni, akkor valahol szerettem volna, hogy a gyermek is picit gyakorolni, éreztem a saját magamon a pozitív hatásokat, és azért látszott, hogy neki is szüksége lenne erre. És igen. Barnabás. Akkor volt 8 vagy 9 éves kölyök volt még akkor, és mondtam, hogy gyakoroljunk együtt, de nem nagyon volt kedve, viszont lehetett motiválni. Megbeszéltük, hogy mit fog kapni akkor, hogyha egy héten x napot gyakorol. Persze nyilván ez is egy játékos formában, tehát nem ilyen véresen komolyan spárta jellegű történetben kell ezt elképzelni. Volt egy ilyen játszótér ebben a dologban, megbeszéltünk, hogy mi az, amit ő vállal, mi az, amit én vállalok, és akkor így ez tudott működni egy darabig, aztán megunta és nem folytatta, de nem is erőltette, mert nagyon jó volt látni azt, hogy volt egy találkozása neki már ezzel az energiával, és már akkor lehetett tudni, hogy ez így megmaradt benne, és nyomot is hagyott benne, és ilyenkor az a pozitív tapasztalat tényleg, hogyha bármi előfordul a későbbiekben, akkor ez így megvan emlékezetből, hogy volt valami segíten. És pont ide szerettem volna kiukadni igazából, mert sajnos egy urológiai problémával kerültünk szembe, és amikor az orvos szembesült a dologgal, akkor mi is szembesültünk azzal, amit a doktor úr mondott, hogy 6 hét múlva műtét lesz. És akkor a Barnabási nagyon-nagyon-nagyon rosszul érintett volt ebbe a témában, nagyon-nagyon megérintett ez a dolog, hogy meg fogják műteni, ekkor már 9 éves volt, és elvittem ebédelni, egy picit életet rázzak bele, és ült az asztalnál, így könyökölt, és akkor mondta, hogy ezzel most már csak a gyakorlás segíthet. És megbeszéltük azt, hogy fölállítottunk igazából egy gyakorlatsort, megbeszéltük, hogy minden nap legalább egyszer csinálj meg a gyakorlásokat, és akkor van rá lehetőség, hogy esetleg ez a műtét ez akár elkerülhetővé is válhat. És tényleg elkezdte, és nagyon szorgalmasan gyakorolt, amikor én nem voltam vele, akkor is csinálta a gyakorlatokat a család többi tagjával, akik szintén így akár be is kapcsolódtak, hogy kicsit motiválva segítsék őt, hogy vele gyakoroltak. És az volt az érdekesség ebben, hogy nagyon lelkes volt tényleg, és nagyon az látszott, hogy megszerette. Egyrészt nekem is nagyon sokat adott ez az időszak, ez a 6 hét, erről majd beszélni fogok később, hogy miben is, de nagyon érdekes, hogy azt kell tudni, hogy ő csapatsportol, és ebben az időszakban kevesebb edzésen tudott jelen lenni, kevesebbszer találkozott az edzőjével, a csapattársaival, és a műtét előtti felkészülési időszakban már kevesebb időt tudott erre szánni, és nyilván a műtét utáni időszakban, mert sajnos azért sor került rá, viszont szerencsére nagyon gyors volt a felépülése neki a gyakorlatoknak köszönhetően. Így 2 hét múlva már ő aktívan sportolt ismét, és ez a körülbelül 2 hónapos kihagyás hát úgy részenként úgy megjelen néha, de az edzőjétől is egy olyan pozitív visszacsatolást kaptam az edzésre, hogy mit csináltam a gyerekkel, mert teljesen megváltozott. Határozottabb lett, jobban kiállt magáért, egyszerűen tényleg, mintha kicserélték volna. És az, amit nekem adott ez a néhány hét gyakorlás, Anna még sokszor elmondja azt, hogy ez az energia, ez mennyire intelligens, és hogy mennyire vigyáz ránk. És van, amikor otthon olyan helyen sikerült csak gyakorolni, hogy ne zavarjuk a család többi tagját, nem volt szűk azért, de tágosnak se lehet mondani, egy ágy és egy asztal közötti körülbelül 2 méteres szakaszt, és voltak olyan gyakorlatok, ahol nagyon érdekes módon a gyakorlás közben a Barnabás se indult az egyik irányba, így szépen így elkezdett oldalazni, például egy guggolós pózban, majd kicsivel később a másik irányba el is dőlt, de pont annyira ment az egyik irányba, hogy ne üsse be a fejét, ne sérüljön meg az esés következtében,
És nagyon érdekes volt ezt megfigyelni, hogy ez rendszeresen bekövetkezett, amikor olyan helyen gyakoroltunk, ahol esetleg ha eldől, vagy egy picivel máshogy fejeződik be a gyakorlat, akkor akár sérülés is lehetett volna belőle, és ez gyakorlatilag reprodukálható volt minden esetben. Nála az volt az érdekes, hogy ő nem emlékezett erre, tehát egy picit így lekapcsolódott valahogy a történetről. Felvettük videóra, hogy lássa a gyakorlatokat, hogy mi az, amit meg kell csinálnia, és úgy meglepődött, hogy ő ilyet csinált, mert ő nem is csinált ilyet. Úgyhogy nagyon, nagyon érdekes volt az az időszak. És tényleg sajnos műtétre került sor, de a pozitív tapasztalat, hogy amit ő is úgy látott, hogy nem hetekig tartott ez a felépülés, hanem gyakorlatilag az első hét után már mozoghatott, és két hét után meg teljes intenzitással vissza tudott állni az edzésbe. És azóta is így van vele, hogyha bármilyen probléma így felmerül, azért így megkérdezi, hogy lehetne, megtapasztalta. És nagyon érdekes gyerekekkel való gyakorlás. Tényleg az, hogyha valaki eljön hozzánk egy egyéni órára, nyilván nem tudjuk napi szinten után követni, nyomon követni az, hogy mi változik. De azért látjuk. De látjuk azért persze, amikor így két-három hét után esetleg később időpontban. És ott voltak ilyen visszajelzett videóink is, ahogy egész pici gyerekekkel is. Pontosan. Volt az a kisfiú, ő járt például hozzám, aki neki a mozgásában volt óriási változás, és ő nála inkább tényleg csak az erőtérrel lehetett dolgozni, és lehetett érezni az ő nagyon erős szándékát. Na, nagyon pici tehát, volt a gyermek, és laza izomzatta egy év alatt volt, amikor elkezdték, és így menet közben töltötte be az első életévét. Úgyhogy igazából lehet abszolút és nagyon jók a tapasztalataink, de itt azért mindig azért fontos, hogy a gyerekek is nyitottá váljanak, mert azért ez mégis egy döntésnek kell lennie, és hogy tényleg a szülők részéről ne legyen elvárás, tehát ne mi akarjuk, az legyen az övé. És hagy haladhasson az ő tempójába, és amit ugye említettünk, hogy nekik tényleg még más a világ, tehát nekik nem kicsit olyan, mint hogyha nálunk azért kicsit máshogy kéne közelíteni, más szabályrendszer van, mert azért, hát igen, ők még máshogy tudnak haladni. Közelebb vannak még a fényhez. Szerencsésebben. És még az eszközök használatával kapcsolatban volt egy nagyon érdekes tapasztalatunk még. Akkor indult a kép abban az időszakban az anemi kristályok, és akkor még csak egyetlen darab ilyen szakrális csakra kő volt, ami történetesen egy szakrális csakra töltő volt, és otthon kipróbáltuk, hogy néz ki maga a gyakorlás közben a kőnek a használata az adott területen, és megkértem Barnabást, hogy feküdjön le a földre, és a pólója alá, tehát a hasára rátettük az alhasára, az alhasához tettük ezt a követ, és akkor végeztünk pár légző gyakorlatot nagyon-nagyon lágyan, és a végén kértem tőle, hogy nagyon figyeljen erre a kőre, az alhasi területre, és hogy mit érez. És azt mondta, hogy hát el tudjátok képzelni, egy ekkora kő, tehát néhány grammi súlyú kőről van szó, 1 centi átmérőjű körülbelül, jó, lehet, hogy 2, bocsánat, 2 centi, és arról számolt be, hogy nagyon melegíti a kő, felforrósodott ez a kő ott az alhasánál, és mint hogy olyan súlya lenne, amit nem bír a testre, mint hogy elkezdett volna így beesni, bemélyedni a hasa, besüppedni, de igazából, tehát én ott voltam és láttam, ez valójában nem történt meg, de az érzet az volt, mintha egy nagyon nehézé vált volna, ő is elkezdett volna besüppedni ott az alhasában, és teljesen felforrósodott. Úgyhogy számomra ez is egy ilyen nagyon klassz megtapasztalás volt, mert korábban a kristályokban elfogadtam, hogy ezek jók és működnek, de ilyen személyes kontaktom még nem volt egy ilyen működés közbeni dologgal. Úgyhogy engem csak megerősített abban, hogy az, amit csinálunk, az nagyon pozitív, és hogy a gyerekekre, a saját gyerekeinkre is milyen klassz hatással tud lenni. A családra is egyébként nagyon pozitívan hat, mert azért nagyon fényesednek ezek a kapcsolatok. Tehát azért egyikünknek sincsenek úgymond problémás gyerekei, vagy ez rossz kifejezés, de hogy nem, ezek már nagyon szép kapcsolatok, én azt gondolom. De azért mindig van még tovább. Igen. És jó tovább lépni, mert még jobban össze lehet szívbe érni, még jobban lehet találkozni, és még nagyobb élmény a család.
Úgyhogy várunk benneteket, és hát, hogyha nyitottak a gyermekeiteket is, szeretném. Hozzátok el bátran őket is, több kiskorú gyermek is jár hozzánk gyakorolni. Van, aki a komplex biorezonancia terápiát használja, van, aki a nagyobb kurzusokra is eljön. És nagyon szeretik a gyerekek a kristályokat, és azt tapasztaljuk, hogy amit Fanni mondott, hogy picit közelebb állnak még ez a dologhoz ők. Köszönjük szépen, hogy meghallottátok, megnéztétek ezt az adást is. És kövessetek minket. A social media felületeken, az Instagramon, a Facebook oldalon, kövessetek a YouTube csatornánkat is. És nyugodtan osszátok meg a videókat, ha tetszett. És lájkoljátok. Sziasztok!